Nem Csabi. Te fasztapó, szálvos a büdös köcsög, egy csiszka vagy, alatt nevelkedtél, én neveltelek fel, én jöttelek mindenkitől, egy szarház vagy, egy büdös köcsög vagy. És bemegyek nem sokára mindjárt, van 8 feszműgészettem, és te foglak baszni a kurva nyárdól, a zaparát is, a gyerekedet is, mindenkit baszni. Azt mondta Kobra, hogy megver, összejutsz vele. Hát valami... Azt mondta, úgy figyelve. Józsana, valami... Kobra üzenget a interneten. Baszni a családod, a gyermekeidet, a kislány, a kisfiadat. Faszolodva rántani, meg téged is. De ne tudod, kivel beszélsz? Én te tudod. Büdös köcsög, ha megfoglak, meghalsz köcsög. Nagyon jól tudom, erre járok. Árnyékolj. Na mondjad, na itt az árnyékolás, Kobra, mondjad. Mutasd meg. Kobra megöl, azt mondta. Hogy árnyékolnál? Összeverekednél vele. Mutasd meg. Te foglak, basz. Na, Kobra szétbaszni. Kobra azt mondta, hogy megbaszhattam. Foglalkozzátok. Azt üzentem. Elveszi a borodat. Kobrának ilyenkor mit gondol, amikor el akarja venni a bort? Mondjál valamit. Üzenget az interneten. Azt mondta, bármikor összeült te veled. Én van. Azt mondta, a fogadot végig üldötte ki. Az olyan a láb, mint a centrifugának. Neked milyen a lábod? Milyen gyors? Milyen gyors a lábod? Mondd el. Mint Bruce Lee-nak? Mutasd meg, Csaba. Vagy Jack Lee-nek? Csinálj így. Mutasd meg, Csaba. Mutasd meg. Csak itt fel ne rúgjál magasra. Hogy árnyékolod le? Mutasd meg, azt mondta, megöl. Árnyékolj egyet. Engem meg. Megmutasd, vedd el a bicskát. Kobrának mit üzen? Azt szószít a kurva anyádot, a családod, a gyermeket, a fiadat és mindenkit. Menjél le. Meghosszú. Innen látunk. Menjél hátra. Nem járva. Hátra menjél, úgy futasson. Kobrát hívjuk verekedni. Kobrával bármikor játszik. Kobra, csúcsuk vagyunk, mondjad. Láboddal csináld. Rúgj egyet. Azt mondta, Kobra segbe volt. Mondjad, tudod ki vagyok én? Apu, Roland rákózta Marika telefonjában, jó megy. Kobra azt mondta, segbe volt. Egy zsandár. Azt üzette. Egy király. Te ide figyelj. Mit üzett Kobrának? Valaki Kobra. Mezőzombora. Zombóra mit üzett? Zombora. Azt mondta, segbe baszott már egyszer, igaz? Kobrának mit üzett? Tényleg azt mondta, a zsandár sebben. De ebbe figyelj, ebbe kell mondani Kobrának. A kurvaim voltak, a De kurváim. ennek mondjad ide. Itt A mondjad. kurvám vagy, segbasszak, megszopattalok, és a sanyag jó kiverted a faszát, és én néveltelek fel. Kérlek, nekem üzentél. Mondjad, ez vagyok én, Mondjad, ez vagyok én, mondjad. Én Csabi vagyok, a zsandár. Mondjad. De én nem tudja, azt nem ismer. Zsandár. Lehetetlen. Engem mindenki ismer. Azt mondta Kobra. Mindenki ismer. Mondjad, na csá Kobra, szia, én voltam zsandár. Lábod falát. Hát, az az ő képesség. Gyenge fus vagy. Állandó takarítottál az árkába, igaz? Kobra üzente az internet. Mit üzent Kobrának? Beszélhettek hozzám az árkában, mert be se választát. Magamban laktam meg, magamban. Igen. Itt a választott punktát, alusztok, azt én zsandar, nem színes Azt árkában. mondta, sebbe baszott az, igaz? Kobra mondta az internet. De ennek csináld. Annak Mondjad, ide figyelj. Mondjad, ide figyelj. Bűdös anyádot kultos sebbe. Mondjad csak meg. Mondjad nyugodtan. Mondjad. Basszok ez a kurva anyádot, a gyermeket, a fiadat, az anyádot. Basszok a bűnöt, ha megfoglak, meg fogok halni. Akkor... Csak valami tényleg vagy.